Halihó, sziasztok! Üdvözlet mindenkinek, és köszöntelek benneteket a csatornámon. Ez egy gyors, spontán kis javítós videó lesz. Tulajdonképpen ennek a tápegységnek a megvásárlását nem terveztem, de annyira nevetségesen olcsó áron bukkant fel a Vaterán, hogy egész egyszerűen nem tudtam otthagyni. Ez a nevetségesen olcsó ár egészen pontosan 3800 forint volt fixáron, és körülbelül olyan 4 villamos megállónyira volt a munkahelyemtől, úgyhogy az átvétele sem okozott különböző problémákat. A hazaszállítás mondjuk érdekes volt, mert 18 kilós tápegységről beszélünk. Hogyha emlékeztek, akkor egy régebbi videóban ezt a típust már bemutattam nektek, ez a FOGGYEM TR9253-as, és ez egy 1969-es relatíve korai kivitel, ugye a másik tápegységem, ami ugyanilyen volt, sőt még nem csak volt, hanem meg is van. Ha jól emlékszem, akkor az 71 vagy 72-es gyártási évű volt, és gyönyörű állapotban. Igazából ez egy kicsit leharcoltnak tűnik, de hogyha az ember belekukkant, nem kukkantok bele, mert nem tudom sajnos fölhajtani, úgyhogy így próbálom nektek megmutatni, hát minden alkatrész eredeti és sértetlen. Mégis ezt a tápegységet, ezt úgy árulták, hogy rossz hibás, belül szikrázik, zárlatos. Hát ez engem nem riasztott el, nem rettentett el, gyorsan lecsaptam, megvettem. Úgy voltam vele, hogy 3000 forintért, ha más nem, a trafóját vagy a hűtőbordákat is föl lehet valamire használni, vagy éppen a dobozába beépítek valamit, mert ez aztán örök élet plusz egy nap. Tehát itt nem volt olyan, hogy anyagspórolás, meg hogy tervezett elavulás, nem. Itt mindent az öröklétnek gyártottak, jó kis 60-as években, itt a vasfüggöny mögött, úgyhogy megvettem ezt a kis tápegységet, és próbálom nektek megmutatni, hogy mire jutottam. Hát sajnos nem nagyon látszik, úgyhogy megpróbálok fordítani rajta. Ezt szerintem majd egy mindjárt kioperálom onnan és megmutatom. Tehát itt látható bent egy polaritás védő dióda, ugye a két kimenet között plusz-minusz, és fordított polaritás esetén ez a dióda hivatott megvédeni úgymond a tápnak a többi részét. Egyébként az előzetes mérések alapján valamennyi feszültség kijön a tápból, de ahhoz, hogy ugye többet tudjak mondani, egy kicsit bele kell nézni, úgyhogy legyen ez a következő mozzanat, kicsavarok pár csavart, kihajtok pár panelt, és kukkantsunk akkor bele. Kicsavartam azt a bizonyos pár csavart, kihajtottam azt a bizonyos pár panelt, és érdemes megfigyelni, hogy tulajdonképpen minden egyes alkatrész, hát talán azt a nagy piros Remix kondenzátort kivéve, mert az igazából a 80-as évekre volt jellemző, tehát azt a nagy piros Remix kondenzátort kivéve, ami 2,2 mikro 160 voltos. Szóval azt kivéve úgy tűnik, hogy minden eredeti a készülékben, és megpróbálok ráközelíteni, hogyha a telefon engedi. 60-as évekről beszélünk, vasfüggöny, kommunizmus és barátai, és nem tudom, hogy látjátok-e itt középen ezt a két nagy tranzisztort, amin ott vigyorog a japán Toshiba 2SC14-es típusjelzés. Csak úgy jelezném, hogy nem tartozott a kommunista érdekszférához Japán, de már megszokhattuk, hogy a korabeli magyar készülékek bizony néha-néha oda csempészett nyugati félvezetőket is tartalmaztak. Itt is nagyjából, hogyha jól látom, akkor eredetiek az alkatrészek,
Itt igazából tungstram és remix gyártmányú félvezetők, illetve passzív elemek találhatók. Hogyha belenézünk ide a tábba, így első nekifutásra én nem találtam zárlatra, égésre vagy egyebekre utaló nyomokat, sőt, mi több, a biztosítékok, vezetékek is épnek tűnnek, azonban kicsit eldugva, ugye az előbb említettem, hogy itt ez a dióda. Nézzük meg egy kicsit jobban, én megpróbálom megvilágítani, és hoppá, hát ez a dióda bizony egyfelől belül el van szenesedve, másfelől pedig ketté van repedve, úgyhogy azt merném mondani, hogy szerintem annak a diódának a kicserélésével, bocsánat, fókusz úgyni, szóval a diódának a kicserélésével én úgy gondolom, hogy ennek a tápnak az alapvető nyűgjei bajai talán megszűnnek, és utána egy kis időt lehet fordítani arra, hogy kondicsere, gépkönyv alapján beállítás, félvezetők kimérése, és a többi, úgy, hogy legyen most az a feladat, hogy ezt a diódát kicserélem, és meglátjuk, hogy mi lesz utána. Akkor induljon a javítás. Hát igen, sajnos a gyanúm beigazolódott, ez a védődióda nincsen túl jó bőrben, úgy is mondhatnánk, hogy olyan szétszórt vagy elvesztette a fejét. Mutatom nektek, egy kicsikét olyan szanaszét van, úgyhogy ez abszolút nem összeegyeztethető a normál működéssel. A katalógus szerint, hogyha jól láttam, akkor ez a BY238-as jelölésű dióda, ez talán 800 voltos és 5 amperes. Hasonló paraméterekkel rendelkező diódát nem egészen találtam itthon, csak egy olyat, ami megközelítőleg tudja az értékeket. Már is mondom, ez az 1N5408-as, és ez egy 1000 voltos és 3 amperes dióda, úgyhogy ezt fogom oda beépíteni a másik szétrepetnek a helyére. Jöjjön akkor a beforrasztás, aztán lássuk a medvét. Megtörtént a diódának a cseréje, illetve egyúttal kicsit szemrevételeztem a tápegységnek a belsejét is, és vessünk erre egy gyors pillantást. Ugye ezeknél a nagyon korai magyar gyártmányú FOGYAM labortápegységeknél, hát hogy is mondjam, a korra jellemző volt, hogy a félvezető gyártás, illetve a magyar félvezető gyártás és a magyar teljesítmény elektronikai ipar nem állt azon a fejlettségi szinten, hogy olyan labortápegységet építsenek, aminek a vezérlését tisztán elektromos vezérléssel meg tudták oldani, és pontosan ezért látható, hogy itt ezek a Jaxley kapcsolók nagyon-nagyon vastag érintkező ilyen kis pogácsákkal vannak ellátva, tehát így szemrevételezve ezek legalább 4 mm vastagok, ami egy brutális vastagság, egy ilyen Jaxley tárcsánál, mert ennek a vezérlését nagyon egyszerűen elmondom egy pár szóban, úgy oldották meg, hogy a főtranszformátornak a különféle leágazásai vannak ide kivezetve, és az előlapon található kezelőszervekkel ezeket a transformátor leágazásokat kapcsolja rá az ember az ott, illetve ott fönt található vezérlő elektronikára, és mutatom nektek, ez a 8 darab áteresztő tranzisztor, ami általában AS1018-as típus, tehát ez a vezérlő elektronika mindig akkora feszültséget kap, amekkora minimálisan szükséges ahhoz, hogy a beállított feszültségérték a kimeneteken megjelenjen. Ugye ez miért fontos? Ez azért fontos, mert annál kevesebb hőt disszipálnak el. Tulajdonképpen ez egy 30 voltos és maximum 2,5 amperes labortápegység,
és mégis mutatom nektek 8, azaz 8-as darab áteresztő tranzisztor van benne. Ezt egy kicsit később, egy pár évvel később a 2N3055-ökkel már nagyon ügyesen meg tudták oldani egy, maximum 2 félvezetővel. Hát nyilván a germánium félvezetőknek volt egy olyan sajátos tulajdonsága, hogy amennyiben túl nagy lett a belső hőmérséklet, akkor úgymond nagyon egyszerűen fogalmazva egy ilyen öngerjesztő folyamatba kezdett, a tranzisztor megfutott és tönkrement, tehát ezért van szükség itt a 8 darab áteresztő tranzisztorra, hogy ezt a 2,5 ampert ezek a régi germánium félvezetők is ki tudják szolgálni. Ugye a termék leírásban, amikor én ezt az online aukciós oldalon megvettem, benne volt az, hogy valami szikrázik benne. Igazából én első körben arra gondoltam, hogy itt a diódánál lesz valami gond, mert hát ugye ez egy kicsikét meg volt halva, cseréltük. Viszont észrevettem azt, hogy itt a feszültségválasztó tárcsák kapcsolgatásánál úgymond az 1-es, 2-es értéken túl, tehát 01, 02, 03 volt, 11, 12, 13, 21, 22, 23, a kimenet az megszűnik, és belül pattogás hallható. Ergo ezt a Jaxi tárcsát kellett alaposabban szemügyre venni, és itt rögtön látható volt, hogy ez az érintkező tárcsa ez le volt lazulva. Ott megpróbálom nektek megmutatni, hogy ha látjátok, akkor a csavarhúzó hegyénél ez a tengely ott egy picit fényes, és nem olyan koszos, mint ez a része jobb oldalt. Tehát ennyivel nagyjából 1-1,5 mm-rel kellett hátrébb tolni, tehát itt balra a tengelyen ezt az érintkező tárcsát, ahhoz, hogy a kapcsolgatáskor ezek a réz érintkezők ne lógjanak a levegőben, mert bizony, próbálom nektek megmutatni, itt ehhez a kimeneti vezetékhez kapcsolódóan ez a kis érintkező sziget, ez egy kicsit meg volt pörkölődve, ugyanis itt éppen csak érintkezett ez a rész valami ezekkel a kivezetésekkel, és ez volt a pattogás szikrázás, úgyhogy sajnos egy kis mechanikai utánállításra is szükség volt. Ennyit akkor a javításról, és lássuk akkor a működést, már amennyiben működik. Az alapvető hiba elhárítás után ide készítettem az asztalra ezt a tápegységet. Látható, hogy a kimenetre csatlakoztatva van polaritás helyesen a multiméter, ott hátul be van dugva a konnektorba, és nézzük akkor meg, hogy tulajdonképpen a táp az mit produkál. Ugye ott a kis multiméter, kapcsoljuk be akkor a hálózati főkapcsolót, és kapcsoljuk be a DC állást is. Most egészen pontosan a pillanat egy kis fény, tehát a 10-es feszültségválasztó nullán van, az 1-es szintén nullán van, és a 10-es is nullán van. 0,28 volt ugye itt a kimenet, hát jó, oké, ezeknek a nagyon korai trafóleágazásos, minimális vezérlő elektronikát tartalmazó tápoknál meg volt adva egy működési pontosság, hogyha jól emlékszem, akkor ez olyan plusz-minusz 6%-os, tehát összesen 12%-os eltérés a beállított értékhez képest. 2023-ban a modern elektronika korában ez egy relatíven nagy szórás, viszont akkoriban ez egészen jónak volt mondható. No de, nézzük meg akkor, hogy mi történik akkor, hogyha mondjuk ezt a 10-es választót fölkapcsoljuk a 10-es fokozatba, kimeneten megjelenik 10,08 volt. Majdnem 10,1, ez szóráson abszolút innen van. Kapcsoljuk át a 20-as állásba. 19,93, erre azt mondom, hogy 20 volt, mert benne van a szórásban. Állítsunk be, akkor vissza 10-et, és 1, 2, 3, 13 volt, 13,03, egészen szép érték.
és állítsunk be mondjuk egy névleges akkumulátor feszültséget egy készülék táplálására 13,2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8-as. Nézzük meg, biztos 8-as? Nem, ez csak a 7-es, forgassunk még egyet a 8-asra, és ott látszik a műszeren, hogy 13,82, és erre én azt mondom, hogy teljesen jó, hozza a kor színvonalát, önmagához képest relatíve pontos, és vessünk akkor egy pillantást erre a kapcsolóra itt. Én most egy picit sötétet csinálok, lekapcsoltam az asztali lámpát, és elkezdem mozgatni ezt a tárcsát, és lehet látni, pontosabban nem lehet látni a szikrát, mert már nem szikrázik, gyönyörűen mechanikailag össze lett illesztve ez a tárcsa és az érintkező, illetve le is lett pucolva, portalanítva, zsírtalanítva, és most már teljesen jól teszi a dolgát, tehát hogyha szépen visszakapcsoljuk a tizedes kapcsolót a nullára, a 10-es váltó az a 10-es állásban van, igen, és látszik, igen, 9, tehát 19 volt, 18,94, visszakapcsolgatok, tehát 18 volt, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, visszakapcsolunk nullára, ugye 1 volt, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, és tulajdonképpen egészen szépen működik ez a tápegység. Úgyhogy az alapvető élesztés az részemről ennyi volt, még egy kis finom beállítást igényel, kipakolom belőle a 3 millió éves elektrolit kondenzátorokat, és szerintem utána jöhet egy tartós teszt. No, akkor következzen a finom beállítás, még egy pici finom hangolás, és a régi alkók kihajítása. Megtörtént a régi elektrolit kondenzátorok kihajítása a tápegységből. Mutatom is nektek. Tehát itt van, azt mondja, hogy 3 darab 470 mikró per 63 voltos kondi, ezek lettek cserélve. Itt volt egy 470 nanó per 250 voltos fóliakondenzátor, azt is cserélni kellett, mert az sem volt a toppon. Illetve majd a későbbiekben ezt a 250 kΩ-os potit is, trimmer potit cserélni kell. Sajnos egyik közelemben lévő elektronikai üzletben sem kaptam, rendelni kell, úgyhogy ez majd egy későbbi történet lesz. Itt egy kicsit méricskéltem még ezt a kondit, és végül is úgy ítéltem meg, hogy szerintem jelenleg teljesen korrekt állapotban van, nincsen megrepedve, nincsen sehol megsérülve, mint ezek általában úgy lenni szoktak, különösen, hogyha emlékeztek, akkor volt egy videóton kis tévés javítós videóm, és abban voltak ilyen hibás kondik. No, de vissza ehhez a táphoz, itt is 470 nanó 250 voltos kondik, ezek is cserélve lettek, ezek is gyengélkedtek, és mutatom nektek, hogy itt szintén volt egy ilyen szűrőkondi, és oda pedig szintén be lett rakva egy 470 mikró per 63 voltos szűrőkondenzátor, a dióda az ugye maradt a régi, és mivel jó pár alkatrész ki lett cserélve, ezért egy kalibrációra is szükség volt, de megmutatom nektek, hogy jelenállás szerint hogy működik. Azt mondja, hogy próbálom nektek itt megmutatni, azt mondja 3 voltos állásban van, 3,27. Mivel, hogy én ezeket a régi fajta tápokat inkább ilyen névleges 12 voltos vagy 24 voltos egységek alaptesztelésére szoktam használni, ezért a kalibrációt úgy végeztem, hogy lehetőség szerint inkább a felsőbb tartományokban legyen pontos, tehát a 12 és 24 volt közötti régióban, úgyhogy ezt visszatekerjük 0 voltra, és a 10-est pedig így, tehát az 10 voltos állásban az 10,1,
ez 11,15, 12,13, 13,12, 14, 10, 15, 8, 16, 07, 17, 05, 18, 03, 19, 02. Itt lehet váltani a 20 voltos állásra, ezt visszatekerjük nullára. 20, ez a 21, 22, 23 és 24. Még szerintem egy kis finomítás rá fog férni a történetre, mert amennyiben mondjuk be akarok állítani kereken, bocsánat, azt mondja, hogy 3 voltot, az 13,1. Én ezt inkább egy picit le fogom vinni, hogy olyan 13,05 környékén legyen, és akkor azt mondom, hogy relatíve egész pontos lesz a történet, úgyhogy szerintem én ezt a kalibrációt most gyorsan el is fogom végezni. Meg is történt a kalibráció. Ez most a 24 voltos állás 23,8-at ad ki. Szerintem ez így teljesen korrekt. Akkor csináljuk azt, hogy a 10-es osztót visszatekerjük a 10-es állásba, az 1-es osztót pedig visszatekerjük a 4-ről a 3-2-re, tehát összesen 12 volt fog kijönni belőle. Hát 12,07, én most egy nagyon picit itt visszaveszek a kalibráló potival, ez talán túl sok volt. Nagyon-nagyon finoman kell bánni vele, így bal kézzel nem vagyok annyira ügyes. Még egy kicsi. Kicsit kontakthibásnak tűnik ez a poti nekem, úgyhogy lehet, hogy a végén majd még ezt is cserélni kell. Ajjaj. Jó, legyen így. Tehát 12 voltos állásban 12,08. Azt mondja, hogy 24 voltos állásban pedig 23,8. Szerintem ez így teljesen korrekt. Úgyhogy részemről ennek a tápnak az alkatrész cseréje, illetve a kalibrációja befejeződött. Lássunk akkor egy kisebb fajta terhelési tesztet. Hát akkor kezdődjön a terheléses teszt. Viszont egy kicsit gondban vagyok, ugyanis nem nagyon van itt nekem olyan dolog, ami olyan 1-2 ampert venne fel, mondjuk egy izzó, és így ki tudnám próbálni, úgyhogy hirtelennyében most egy ilyen kis mókás terheléses teszt lesz, hát ez ilyen pár száz milliampereket vesz fel ez a kis izzócska, de igazából a semminél jobb lesz, és ki lehet próbálni. Mielőtt bekapcsolnám a DC oldalt, szépen visszaállítok minden feszültséget nullára. Lekapcsolom a lámpát. Picit beljebb húzom ide az árnyékba. Azt mondja, hogy 1 volt, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, és akkor a tizedes váltóval 9,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 10 volt. Szépen visszatekerjük nullára, visszatekerjük az 1-es osztót is nullára. Ez 10 volt, 11, 12, 13, 12, 11, 10. Úgyhogy egészen jó. Mutatom nektek ezt a brutális terhelést. Atya világ, legalább, hát ez legalább majdnem 200 mA. Micsoda áramérték. Úgyhogy azt merem mondani, hogy bátran kijelentem, hogy a tápnak a terheléses tesztje is jól sikerült. Hát majd valahonnan kerítek egy nagyobb terhelést. Egyelőre ezzel kell beírni. Úgyhogy a tápegység az köszöni szépen jól működik. Hogy mit fogok vele egyelőre kezdeni, azt még nem tudom, de mint mondtam, ennyi pénzért nem hagyhattam ott, és gyakorlatilag 1-2 ezer forintos költségért, pontosabban alkatrész költségért meg is lehetett javítani. 30 volt,
2,5 amper, teljesen jó alapcélokra. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, nézzétek meg a többit is, iratkozzatok fel a csatornára, így mindig kaptok értesítést arról, hogyha valami új dolgot töltök fel. Szép napot, sziasztok!